Az MB2-es futszálbajnokság harmadik fordulójában október 16-án este fél 10-kor az ELTE és a Tolna Mös találkozott egymással a Beat sportcsarnokában. Az 5. helyen álló hazaiak már megszerezték első győzelmüket, így 3 ponttal várták a találkozót, míg a vendégek 2 vereséggel a 8. helyen álltak. Az ELTE-ből Árendás, Őri és Ternyák igazán gólveszélyes, míg a Tolna Mösből Knellerre és Halászra kellett odafigyelniük a hazaiaknak. A játékvezető Kovács Viktor volt. A Tolna Mös kezdte az összecsapást. Rögtön Mausz lövését kellett Vörösnek hárítania, majd Halász kapáslövése zúgott el a kapufa mellett. 1 perccel később újra a vendégek kapitánya lőtt kapura, de ez is kimaradt. A kihagyott helyzetek megbosszulták magukat. Egy gyors kontrából Siklós Özséb száguldott végig a pályán, és büntetett. Tóth Károly, a hazaiak edzője, a pálya mellől örülhetett csak. Eltiltását töltötte ugyanis. Az 5. percben Árendás szépen fordult le, és Simon elé tálalt, aki higgadtan belőtte a másodikat. A vendégek magukhoz tértek, és egy megpattanó lövéssel centike múlott csak, hogy nem vették be Vörös László kapuját. A túloldalon azonban Őri volt határozott, és passzából Monspart 3-0-ra növelte a hazaiak előnyét. A másik oldalon Halász ment túlzott lendülettel, és a pályáról kicsúszva csúnyán megsérült. A Tolna Mös kitartóan próbálkozott, de helyzetei kimaradtak. Nem úgy a hazaiaknál, ahol ezúttal Ternyák forintos labdájából szerzett gólt Simon. Halász közben vissza tudott térni a pályára egy kötéssel a kezén, a társak azonban ismét lemaradtak a szépítésről. Viszont az ELTE megint büntetett. Őri hatalmas gólt akasztott a Tolna Mös hálójába. Tollas Gábor is szépen ráfordult, de csak a kapufát találta telibe. Halász lövését Vörös László védte, Mausz közeli próbálkozását pedig óriási bravúrra hárította. A második félidőt az ELTE ott folytatta, ahol abba hagyta. Monspart szépen tartotta bent a labdát, majd Ternyák önzetlen passzából gyönyörű gólt szerzett. Még ugyanabban a percben Ternyák ezúttal Simonnal játszott össze, aki a támadást követően megszerezte második találatát is. A hazaiak tovább szorongattak. Gazdag visszacserét követően Godány lőtt a bal alsóba. Megint Simon kavargatott, majd szúrta rá, de lövése a kapufáról vágódott le. A túloldalon Páncél sarokkal adott szép paszt, de Mausz helyzete megint kimaradt. Az ELTE egy szabadrugás kombinációt követően újra növelte előnyét. Béres is bevágta a labdát. Miközben a Tolnának hiába voltak szép próbálkozásai, Vörös mindent védett. A 34. percben Gazdag is betalált az ELTE-ből. Majd egy kijátszott helyzetet követően nullszögből Tollas is. A meccs legvégén Árendás adta meg a vendégeknek a kegyelemdöfést. Az ELTE fegyelmezett és pontos játékkal 11-0-ra legyőzte a Tolna Mös csapatát. Az első idegenbeli mérkőzésünk, ez az első szezonunk. Arra számítottunk, hogy az ELTE le fog támadni minket, és sok futással gyors passzos játékot fog játszani. Hát ez meg is valósult, sokkal gyorsabban játszották ezt a játékot, mint mi. Ebből a győzelemből, mert ez már győzelem, ebből még profitálnunk kell, és olyan dolgokat kell gyakorolni, a labdakihozatat például, vagy a labdatartást, és a góloknak a megszerzését, amiből láthatunk ma bőven, amit a későbbiekben használnunk kell. Én azt gondolom, hogy a védekezésünket kell jobban megszilárdítani, mert a védekezésből lehet támadni, és abból lehet gólokat szerezni. A következő meccset az ELTE idegenben játsza a Gödöllői Fortuna 2 csapatával, október 26-án hétfőn fél 9-kor.